Szomszéd vádlilangodót hívott egymással az Ózd és az Egele másodosztályú férfi kézilabda bajnokságban. A korábbi magyar kupa találkozóhoz hasonlóan kiélezett volt az összecsapás. Az egliek 5+1-es védekezéssel kezdték a meccset, de ez nem volt elég hatékony, és 3 gólos hátrányban visszaálltak 6-osfalra. Ezt követően 6-3-ról 7-6-ra fordítottak, a szünetben azonban 11-11 volt az állás, köszönhetően a két kapus, Marcinka és Moszkozó jó teljesítményének. A második játék részben már végig inkább az egliek akarata érvényesült, 15 perc alatt 21-17-re léptek meg ellenfelüktől, ám a hazaiak 3 perc leforgása alatt egyenlítettek. Az utolsó 10 percben pontosabban játszott a Kuhábi Jeger, és 27-21-re megnyerte a rangadót. A szünetből rosszul jöttünk ki, az volt szerintem a döntő. Azt végén nem tudtuk utolérni őket, mert nem. Sajnos gratulálok az Egernek egyébként, ma jobb volt 3 góllal, ez van, szerettünk volna jobb eredményt elérni, csapat eléggé el van keseredve, nyilván bennük, köztük én is. Szepesi Noel szerint jó mérkőzést játszottak, Ózdon egy csapat sem mehet biztosra. Színvonalas mérkőzést játszottunk, az első fél idő nagyon szoros volt, mind a két csapat nagyon keményen védekezett, és ez a gólok számában is meglátszott. Aztán a második fél időben egy picit az egrieknél úgymond kinyílt a gólzsák. Mi is tartottuk magunkat, azt hiszem 21-21-nél döntetlen volt emberelőny, ott hoztunk egy pár úgymond rosszabb döntést. Úgy gondolom nem lehetünk elkeseredve, hiszen egy bajnok esélyes csapat ellen játszottunk egy nagyon szoros mérkőzést. Próbáljuk levonni a pozitív dolgokat, illetve kijavítani a hibáinkat, és a következő fordulóba egy felfrissült játékkal érkezni békésre. Tóth Edmond szerint 55 percen keresztül megdolgoztak azért, hogy az utolsó 5 percben a javukra dőljön el a meccs. Végigvezettük a mérkőzést, megérdemeltük a győzelmet, nagyon sokat tettek érte a fiúk, és ez látszik abban is, hogy most úgy örülnek, mint még soha. Amit én már tényleg szerettem volna látni eddig tőlük egész szezonban, hogy örüljenek már a győzelemnek, mert ezért csináljuk, hogy élvezzük is ki, de ma tényleg érzik, hogy annyit tettek érte, hogy most ünnepelhetnek. Kuruc Máté 8 gólt szerzett a mérkőzésen, szerinte a szerencsén és a higgadtságon múlt a győzelem. Én nagyon élveztem, nagyon szeretem az olyan meccseket, ahol ilyen kiki meccs van, ahol minden eladott labda, minden gól, minden számít, minden hibát megbüntet az ellenfél. Igazából egy rangadót játszottunk, közel van a két város egymáshoz, hála Istennek most mi jöttünk ki nyereségesen. Az egliek továbbra is vezetik a bajnokságot, kedden a Magyar Kupában a Dabast fogadják.